jó reggelt mindenkinek, ma már csütörtök van, és én ma nem mentem dolgozni, ugyanúgy, mint múlt hét csütörtök pénteken, mivel most vannak a záróvizsgáim. Jelenleg reggel 8:15 van, és gyorsan magamba öntöm a kávém, aztán elkezdek dolgozni a kis tételeimmel, meg a szakdugavédésen, vagyis ezen a beadandó védésen. Aztán ebédidőre megyek Hugihoz, mert képzétek el, hogy az ő nyelvvizsgájának az ideje is elérkezett, úgyhogy pénteken lesz neki a hallott szövegértés. Szombaton megyünk együtt az írásbeli részére, és jövő héten csütörtökön lesz, ha jól emlékszem, a szóbeli feleletének az időpontja. Mint halljátok, a torkom nem az igazi, illetve allergiával is szenvedek már jelenleg, úgyhogy ez egy tök jó időszak. Azért szerettem volna ezen a héten csinálni egy vlogot, mert nagyon-nagyon rég volt az utolsó, és a gyerekek minden nap kérdezik, hogy mikor lesz már új videó, úgyhogy szeretném nekik megmutatni, hogy amikor Bogi néni nincs az iskolában, akkor Bogi néni mit csinál. Úgyhogy ezen a pár napon fogom még végig kísérni az életemet ezzel a kamerával, és akkor vasárnap fel tudom tölteni az új vlogot. Hát szóval nagyjából ennyi, gyerekek. Felkelek reggel, készülök a tételeimre, nektek most éppen csütörtök van. Most lett vége a matek órának, remélem, hogy gyakoroltak veletek, és hogy ügyesek voltatok, meg okosak, és hogy tényleg csináltátok a feladatokat, amiket felírtam. Egyébként nagyon aranyosak a gyerkőceim, mert mindig kérdezik, hogy ez benne lesz majd, ezt fölvetted, Bogi néni, ez benne lesz majd a videóban? És végre azt tudtam nekik mondani a héten, hogy igen, ez már benne lesz, igen, ez már abba szánom, mert hétfőn nem volt nálunk tanítás, hanem ilyen döknap, kresznap volt a suliban, úgyhogy ott mentő, rendőr, tűzoltó, és megnéztük az autóikat, beszélgettünk velük, úgyhogy nagyon érdekes volt, ebből már láthatatok néhány felvételt a videó elején. A hét további napja az ilyen normális iskolanap volt, de már nagyon érezzük a sulinak a végét, mennyi van még hátra. Júniusból 2 hét, meg ez. Igen, úgyhogy most már annak vége. Ennyi. Örülök, hogy a héten végre lesz megint videó. Amit még mindenképp el szerettem volna mondani a kamerával kapcsolatban, most csak azért is jutott eszembe, mert most kapcsoltam ki, és már megint ez történt, hogy a felvétel minőségében most már nincsen baj, nincsenek ezek a pixel problémák. Jaj. Viszont úgy szokott kikapcsolni, hogy a lencse nem megy vissza a helyére, és utána nem akar bekapcsolni. Úgyhogy ki kell venni az aksit, aztán visszarakni, szóval ilyen, nem tudom, mi a problémája. Valószínűleg már megsértődött rá, mivel azt mondtam, hogy szeretném lecserélni, de ezzel csak azt éred el, hogy tényleg le foglak cserélni. Hello, Lunus! Thank you.
Hogi, 2-ből 3 részt pipa. Igen, én nem akarok ezzel foglalkozni, Bogi, mert nekem nincs agyam az angol. Dehogy nem, figyelj már, csak egy kis apróság. Elmondod nekik a gondolataidat, és kész. Jövő héten még egy kicsit beszélgetjük. Ennyi. Na gyere át, fiú! Köszönöm azoknak, akik szurkoltak nekem tegnap, mert tegnap volt a záróvizsgám a suliban, a főiskolán, és szerencsére mindenből 5-öst kaptam, úgyhogy kitűnővel jöttem el, és nagyon-nagyon-nagyon örültem neki, hogy végre vége van. Ma pedig Hugival voltunk Pesten, mint ahogy ezt láthattátok, mert neki is most nagyon izgalmas napjai vannak, hiszen a nyelvvizsgája most zajlik éppen. Ma szerintem még elmegyek futni, és abból kiindulva, hogy csütörtökön a vizsgám előtt 9 kilométert le tudtam futni, abban reménykedem, hogy ma egy bónuszkör még belefér. Olyan 7-4-8 körül szeretnék elmenni futni, amikor már nincs olyan nagyon meleg, és szeretném megdönteni ezt az új rekordomat. Úgyhogy nektek is jó pihenést még a hétvégére, és találkozunk hétfőn. Sziasztok!